Cső srácok, én Baló vagyok, és hogy megígértem nektek, a mai nap nem raketligezni fogunk, hanem GTA 5-özni, és nem tudom, hogy van-e értelme annak, amit ma fogunk csinálni, ugyanis a GTA 5 legmagasabb pontjáról, a Montchiliadról megpróbálunk lejtőernyőzni. Halál nélkül az útra. Vajon sikerül? Nézzük is meg. Na, először is a buzzard attackkal. Jó. Buzzard attackkel fogunk menni. Nem autóval, hanem egy helikopterrel. Köröznek. Fanasztik. Emberek, ettől vagyok én Baluciraptor, hogy mindenféle baromságot csinálok. Nézzétek el, ez a helikopter ez nem valami erős. Megpróbálunk innen menni egyet. Aztán. Na, ott van egy ejtőernyő. Jó, tartunk egy picike szünetet. Vagy nem. És Jaj, hú, de megjöttem. És akkor, most innen. Jó, előveszek az ejtőernyőt, és ejtőernyőzünk. Ott repül a buzzardunk. Végül is sikerült. Felrobbant a kopter. Na, új cél eljutni arra a szigetre, de most miért kaptam körözést amúgy? De tényleg, miért kaptam körözést? Hát akkor lesz még mit gyűjtögetni. 2 hónap az 61, 60 vagy 62 nap. 62 nap alatt meg olyan, hát tudjátok, egy stash house-ból kb. Olyan, mennyit, ilyen 30 000 dollárt lehet kihozni. És ugyebár ezek naponta vannak, szóval igen, naponta, úgyhogy 1,8 millió kijönne. Csak hogy addig még nem költetek semmit. Jó, leszállunk erre a szigetre, kedves hölgyeim és uraim. Jaj. De nehéz azt ejtőernyőt kezelni. Ilyen nagy ötlet bárkinek a fejéből kipattanhat. Na szóval most itt van a katonai bázis. És akkor imádkozok, hogy átmenjek. Hát az nem sikerült valami jól. Álljál már fel, a szerencsétlen. Lehet, hogy mégsem volt annyira jó ötlet a 2 autót kicserélni. Jó. Mit merészelsz elmenni? Mit? Anyád, álljál már meg! Te is jó leszel. Azoknak az NPC-knek nem valami jó az ízlése.
Jó, és akkor most az a terv, hogy imádkozunk, hogy átrepüljünk. Szerintem szívesen kölcsön fogják nekünk adni. Most egy videó kedvéért ki nem adná nekem kölcsön. Ez mégsem volt annyira jó ötlet. Amúgy tényleg ilyenkor Leszter működik? Most inkább nem próbálom ki. Nem cseszem el vele az időt. Csinál. A tank. Jó. Laggol, iszonyatosan laggol. Ó, hát gyerekek, sikerült. Igazából sikerült. Ha már az előző videóban nem sikerült, akkor most sikerüljön legalább. És még most az a terv, hogy lerázzuk a 4-es körözést. Ja. Az mi volt? Az mi volt, hogy csak úgy elment mellett a homing bemérő rakétám? Hát az mi volt? Nem tudom, én az ilyen repülőket sose tudtam annyira jól kezelni. Jó, elméletileg nem vett észre. Jó, akkor most innen húzunk. Jó, eltűnt a körözés, és én már csak egy dolgot szeretnék végrehajtani. Oda el kell menni, leszállunk, és akkor tökéletes. Látjátok, ebben a videóban ebben csak repülők voltak. Meg helikopter. Helikopter. Nem tudom, szerintem ennek a bemérő rakétája sokkal jobb, mint a buzardattaké. A helikopternek. Nem, elkerüljük a katonasságot, elkerüljük. Nem akarunk meg egy 4-es körözést. Hát szerintem amúgy látjátok, hogy nem olyan könnyen jön le rólatok az a 4-es. De hogy igen, így is meg lehet szokni 4-es, 5-ös elől. Meg a reptéren találtok repülőt, az is meg lehet. Tudjátok, amiről volt már videó is, hogy a kaszinónál. Meg ugyebár, ha bemész valahova, ahova nem jönnek utána a rendőrök, azzal is egyértelmű.
Ami azt légy szíves, írjátok már le nekem kommentbe, hogy szerintetek melyik jobb e közül a három közül, nem, a négy közül, amit most mondok. Mondom a lehetőségeket. MK1-es oppresszor, MK2-es oppresszor, a Scramjet és a Deluxo. Na. Köszönöm, hogy itt voltatok, a következőben találkozunk.